Sziasztok, újra itt vagyok, és most Bárdudvarnokról jelentkezem. Ide túráztam el a Harley-Davidson Pan America 1250-es Special modelljével. Jó messze van Budapesttől, és egyúttal meglátogattam egy barátnőmet, Sárit, akit már 3 éve nem láttam. Úgyhogy ez egy jó kis apropó volt. Most már túl vagyok körülbelül a 400. kilométeren, és most indulok majd mindjárt haza Budapestre, tehát még egy 240 kilométer áll előttem, de mostanra már azt mondhatom, hogy egészen jól megbarátkoztunk a Pan Amerikával. Amennyire így az elején pánikoltam tőle, hogy ez nem igazán az én stílusom, ez az adventure motorkerékpár, azt kell mondjam, hogy teljesen megváltozott a véleményem. A legnyomósabb indok az például az volt, hogy tegnap majdnem 8 órát motoroztam egy huzamban vele, és furcsa mód nem voltam fáradt a végére. Persze aludni azt jól tudtam, nyilván ez benne van a pakliban, amikor az embert fújja a szél ennyi időn keresztül, de nem volt izomlázam a hátamban, nem fájt a derekam, és ezt csak annak tudhatom be, hogy valószínűleg a motoron olyan az üléspozíció, ami kedvez a hosszú távú túrázásnak. Mitől special ez a motor? A férjem azt mondta, hogy a motor nyomokban Harley-Davidson tartalmaz, ezt érthetjük így szó szerint is, vannak rajta Harley-Davidson feliratok, meg logók. Egyébként mondjuk az én saját motoromra nem sokban emlékeztet. Az első, ami nekem nagyon hiányzik, az a jó Harley hang, amire a férjem azt mondja, hogy pinacsöcs, pinacsöcs, pinacsöcs. Nekem ez egy kicsit ilyen soros és ilyen reszelős, nem is tudom jól elmondani, de kicsit olyan nyersnek érzem a motornak a hangját és a rezgését, kicsit olyan fémes, reszelős hangja van. Mitől is special ez a kiadás? Hát attól, hogy ami a legjobb pofább szerintem rajta, ez az adaptív teleszkóp megoldás, ami azt csinálja, hogy álló helyzetben a motort leereszti, és amikor elindulsz, akkor közben állítja a teleszkópok magasságát a súlyodhoz, a csomagok súlyához, és minden egyéb szemponthoz igazítva. Arra rájöttem, hogy nem szabad a motorral úgy elindulni, hogy beindítod a motort, ugyanis amikor beindítod a motort, akkor leereszti a teleszkópot, és akkor az oldalsztentert nem bírod felállítani. De ez mondjuk már egy sokadik szempont. Mitől special még? Ezen a modellen van markolatfűtés, azt most így nem annyira alkalmaztam, bár lehet, hogy kellett volna, mert időközben a múlt heti 36 fokról lefogyott a hőmérséklet 20-ra, úgyhogy tegnap az autópályán még pulóvert is kellett felvennem a motorozáshoz, és estére pedig egészen kihűlt a kezem, úgyhogy lehet, hogy meg kellett volna kapcsolni a markolatfűtést. Ezen kívül kanyarkövető fények vannak rajta, amit tegnap az esti alkonyati motorozáskor meg tudtam tapasztalni, ugyanis itt a plexinél levő fekete műanyagon visszaverte a fényeket, és akkor láthattam, ahogy a kanyarokban plusz fények gyulladnak ki, ugye abba a szögbe világítva, amelyik irányba a motor megy. És még egy nagy okosság rajta, a szerszámok nélkül 2 magasságban állítható fékpedál, amit azért találtak ki, hogy terepmotorozás közben, illetve cross csizmában is kényelmes magasságúra lehessen állítani a féket, és könnyebb legyen fékezni cross csizmában is. A Harley-Davidson új Adventure motorkerékpárját
tehát egy 150 lóerős 1250-es Revolution Max motorblokk hajtja, amit kifejezetten ehhez a modellhez fejlesztettek ki. Különlegessége, hogy a hagyományos Harley-Davidson blokkokhoz képest a hengerei nem 45 fokos, hanem 60 fokos szöget zárnak be, ezáltal nagyobb helyet hagyva az injektornak és a egyéb alkatrészeknek a hengerek között. Azt is mondják, hogy ez a V2-es elrendezés, ez nagyon praktikus, mivel keskenyebb így a motor, és sokkal könnyebben tudja a motoros a combjával szorítani a motort motorozás közben. A Pan Amerikának nagyon jó széles az ülése, és a magassága is két méretben állítható, de erről majd egy kicsit később beszélek részletesen. A blokkról még annyit, hogy így ránézése nem nagyon hasonlít a hagyományos Harley-Davidson blokkokra. Nekem elsősorban a hűtőbordák hiányoznak róla, amit már úgy megszoktunk, de hát ez nyilván abból adódik, hogy ez a blokk ez vízhűtéses, így nincsen szükség a nagy hűtésre rajtuk. Egyébként annyira ilyen leegyszerűsített, hogy olyan, mintha egy ilyen stilizált rajz lenne csak a Harley-Davidson blokkról. Előről nézve a motor szintén nagyon különleges, ugyanis ez a szélesen elterülő első fényszóró rejti a kanyarkövető fényeket, amik ledes izzókkal rendelkeznek. Kicsit olyan nekem, mint hogyha ilyen álcalámpa lenne valami katonai járműből, de pont ez teszi különlegessé a penemet. Műszerekből nincsen hiány, az már biztos, és különösen a két markolaton helyeztek el rengeteg sok kapcsolót, de a látványt azt mindenképpen a 6,8 üvelykes kijelző dominálja. Nyilván ezt a kijelzőt, illetve a rajta megjelenő adatokat tudjuk a kormányon, illetve a markolaton elhelyezett kapcsolókkal irányítani. A motor alapvetően kulcs nélkül üzemel, de a kormányzár, a ülésnek a kinyitója, illetve az üzemanyag betöltő nyílás kulccsal működik. Ezekhez mindenképpen szükség van a kulcsra. A színes érintőképernyős kijelzőn rengeteg információt kapunk. Igaz, nekem egy kicsit picik voltak a betűk, ami talán így is jól látszik. A leghangsúlyosabb az a sebességmérő középen, itt most éppen nullát mutat, mert állok. De ezen kívül alatta van egy fokozatjelző is, ahol azt láthatjuk, hogy milyen sebességben vagyunk. A kis villogó teleszkóp mutatja azt, hogy éppen az adaptív felfüggesztés milyen állapotban van, illetve hát, hogy most leeresztett állapotban van, mivel áll a motor. Itt látható az üzemanyag szintjelző is, ott a jobb alsó sarokban zölddel, van rajta óra, napi kilométerszámláló, hőmérsékletjelző, és a különböző módokat is kimutatja. A sebességmérő fölött a narancsárga jelzés éppen az. A markolaton levő gombbal tudjuk változtatni a vezetési módokat. Ezek között van sport, road mód, terepmód, és van olyan beállítás, amikor a vezető saját maga állíthatja be a beállítást, illetve hát van esőmódja, ezt majdnem kifelejtettem. A képernyőn látjuk azt is, hogy az oldaltámasz éppen ki van hajtva, illetve van rajta borulásjelző, valamint tempomat is, aminek szintén itt felül villog a beállítása. Ezt menet közben lehet állítani, én ezt nem próbáltam ki ezúttal. Ezen kívül van még fordulatszámmérő, és hogyha letöltjük a telefonunkra az applikációt, a HD applikációt, akkor azt is tudjuk párosítani a motor kijelzőjével. Tudunk rajta a zenét hallgatni Bluetooth-on keresztül, illetve a motornak mindenféle adatait mutatja. Mindenféle statisztikákat, van köztük
hasznos is, meg haszontalan is, és itt tudjuk kiválasztani a navigációt is. Ez a navigáció. De most éppen nem mutat semmit, mivel a telefon a kezemben van, és nincsen csatlakoztatva éppen a műszerhez. Úgyhogy ezt mutatja akkor, amikor nem mutat semmit. De viszont így látjuk, hogy mennyire leegyszerűsödik így a képernyő, és akkor az összes adat kihúzódik a szélére. Ami hosszú túránál még szintén nagyon hasznos lehet, az a markolatfűtés, amit mondjuk most így nyár végén nem igazán próbáltam ki, de ennek a kapcsolóját is itt találjuk a baloldali markolaton, és ott lehet állítani a bekapcsolást és a kikapcsolást. Ami ugye a markolatnál zavaró az az, hogy a sok műszer miatt az indexnek a kapcsolóját nagyon nehezen lehet elérni. Ugye látszik, hogy pont azon a helyen, ahol az indexet érném el, ez itt a markolatfűtésnek a kapcsolója. Tehát körülbelül ott kellene lenni az indexnek, ahol ez a nagy kerek kapcsoló van. A Pan America 1250 Specialnek az egyik különlegessége az a fűzött küllős kerék, mégpedig úgy fűzték őket össze, hogyha netán menet közben kitörne egy küllő, akkor menet közben is megszerelhető, anélkül, hogy le kellene venni a gumiabroncsot a felniről. Ugyanis ezek a küllők, ahogy látszik a képen is, a felninek a szélébe vannak belehúzva, és így nem kell megbontani a kereket ahhoz, hogy megjavítsuk őket. Ez szerintem nagyon praktikus megoldás, nem is értem, hogy a többi motornál miért nem így csinálják. A Pan Amerikára egy 4 dugattyós Brembo féknyereg került előre, amitől nagyon jó a fékhatás. A Specialnek még a különlegessége ez az alumínium blokkvédő lemez, ami nyilván a terepmotorozást segíti elő, illetve azt, hogy ne sérüljön a blokk. A motor hangjáról egy Screaming Eagle kipufogó gondoskodik, nekem hiányzik az igazi Harley-s hang. A csehek azok ezt a jópofa kis penemes rendszámot rakták rá, ami szerintem nagyon jó. Mindenki azt hitte, hogy cseh vagyok, és külföldiül szólítottak meg a benzinkútnál. A Special változatra a motorblokk védelme miatt elhelyeztek egy ilyen bukókeretet is, ami ugyan vas, de a mellette levő alkatrészek pedig műanyagból készültek. Ez nyilván a motornak a súly csökkentésében játszik szerepet. Bár az ülés nem úgy néz ki, mégis nekem nagyon kényelmes volt. Nagyon pont megfelelő a keménysége, és pont megfelelő a szélessége is, nekem egyáltalán nem okozott gondot. A magasságát 2 méretben lehet állítani, ez körülbelül 2-3 cm különbséget jelent. Itt oldalt kell felnyitni az ülést, és itt tudunk hozzáférni az ülés alatti tárolóhoz, ami hát így első ránézésre egy kicsit mókás. Igazából csináltam róla egy felvételt, hogy körülbelül egy fogkefe meg egy bugyi fér el benne, illetve a forgalmit is itt tartottuk a túra alatt, amikor átadtuk a többi újságírónak. Hát kb. Ennyi a kapacitása, azért ez egy kalandmotornál nem túl nagy terjedelem, de hát nyilván arra találták ki, hogy mindenki vegyen hozzá dobozokat, mert ha túrázni megy, úgyis szükség lesz a tárolóhelyre. Ehhez képest egyébként egész jól tudtam csomagolni a motorra, mert viszont a gumipókokat be tudtam akasztani, vannak rajta ilyen mindenféle helyek. Tehát itt, ahogy felnyitottam az ülésnek az első részét, itt látszik, hogy lehet behelyezni az ülést úgy, hogy lejjebb, illetve feljebb legyen az ülésnek a magassága. Azért 2-3 centi elég sokat számít egy motor magasságánál. Az ember azt gondolná, hogy az semmiség, de közben pedig tényleg sokszor ennyin múlik az, hogy leér a teli talppal az ember lába. Nekem biztonságérzetet adott, hogy lejjebb tettük az ülést.
A markolat az nagyon keskeny. Én annak idején a Guzimon is egyből vastagabbra cseréltem a markolatot. Valószínűleg, hogyha ezt a motort választanám, akkor itt is mindenképp egy vastagabb markolatot választanék. Ez a gumimarkolat, ez valószínűleg nem a legdrágább kivitelezés, viszont a gumi miatt elég jól tapad. Ahogy az látszik, amiről már beszéltem, az indexnek a kapcsolója viszont nem esik nagyon kézre, és előfordult, hogy menet közben dudáltam, amikor éppen kerestem az index kapcsolót. Az index egyébként kanyarodás után automatikusan kikapcsol, de amikor például csak előzünk vele, akkor nem megy vissza, és ilyenkor nekem nehezemre esett, ugye, amikor az ember éppen húzza a gázt, kuplungol, vált, meg egyebek, akkor nehéz még az indexet is keresgélni az ujjaddal, és kitalálni, hogy kell visszakapcsolni. Hát először azt hittem, hogy úgy működik, mint az én Street Glide-omon, hogy amikor vissza akarom kapcsolni, csak megnyomom a gombot, de nem, hanem hogyha még egyszer megnyomom abba az irányba, vagy a másik irányba, akkor kapcsol ki az index. Mondjuk, ha javasolhatnék valamit a mérnököknek, ha még van esély a módosításra, akkor azt mondanám, hogy ezeket a kapcsolókat, amik itt középen helyezkednek el, és viszonylag ritkán használjuk őket, ezeket cseréljék meg az index kapcsolóval, és akkor sokkal jobban kézre esne az index. Ugye pont úgy odaér el az ember ujja. Főleg ha a kuplungot is húzzuk, akkor meg aztán végképp nehéz elérni az index kapcsolóját. Szintén kritikaként fogalmaznám meg azt, hogy ahhoz képest, hogy ebben a motorban alig több mint 4000 kilométer van, ezeknek a pici csavaroknak a feje már most rozsdásodik. Ott látszik, hogy ilyen kis piros a rozsdától, és hát egy terepmotornál azért ugye elég nagy igénybevételnek van kitéve, szerintem nem megengedhető, hogy itt-ott már ennyi idő után rozsdásodjon a motor. Ezen kívül a hegesztésnek a mintája teljesen látszik, tehát oda vagy kellett volna valami burkolat, ami ugye nem lehet, mert akkor nem lehetne elfordítani a kormányt, és hát ugye a kormány elfordítás az pedig problémás, mivel a markolatvédőnek a műanyagja, ha elfordítjuk a kormányt, beleér a plexibe. Tehát ezek mind olyan kis apróságok, amit egy ilyen 6 millió forintos motornál azért nem annyira megengedhetőek. Az, hogy a szélvédő plexie így mozog, az még el is fogadhatnánk talán, hiszen ezt a motort terepre tervezték, és hogyha merev a felfüggesztése, akkor akár el is repedhet a rezgéstől a plexi. Azonban itt látszik, hogy ezek a pici csavarok, ezek is mozognak kibe, és ahogy kinyomódik, a rezgés közben hozzáér a plexihez a csavar, és összekarcolja a szélvédőnek a műanyagját. Ezeken még egy picit dolgozni kellene, kedves mérnökök. Ahogy már említettem, a motort kanyarkövető fényekkel szerelték fel, ami este, amikor sötétedés után jöttünk hazafele, nagyon jól látszott. Itt belül a burkolatban, illetve a fejdomban ezek a fények így visszaverődtek, és teljesen jól lehetett látni, hogy sorban kapcsolódnak fel a ledek, ahogy kanyarodik, illetve dől a motor. Sorba egymás mellé tették az izzókat, és a motornak a dőlés szögétől függően egyre több lámpa kapcsolódik fel, amit itt belül visszaver ez a fekete plexi, fekete műanyag. Ezt nem tudom, hogy ez direkt van-e, vagy nem, vagy csak azért, hogy a motoros tudja, hogy ége a lámpája. Minden esetre ez érdekes volt, hogy ott jött vissza a fény. A Pan America 1250 Specialt a stabilabb motorozás érdekében kormánylengés csillapítóval is felszerelték, ami szintén nagyon hasznos a terepen. Viszont, hogy még egy pár apróságot mutassak, szerintem megengedhetetlen egy ilyen motornál az, amikor a műanyag alkatrészek lifegnek, mint például itt a tankon ez a műanyag embléma, illetve nem tudom, hogy ennek így kellene működni, hogy ez így kattog, ez a térdvédő műanyag. Egyébként nekem a térdem nem is ott ér hozzá a
motorhoz, hanem pont a blokk melegíti, amikor próbáltam állva motorozni. Mindent egybevéve egyébként nagyon tetszett a Pán Amerika, és tényleg szuper volt vele motorozni. Mivel ennek az utolsó snitnek elveszett a hangja, ezért itt ragadnám meg az alkalmat, hogy elmondjam, hogy a motor nem csak nekem tetszett, hanem Észak-Amerikában az elmúlt fél év alatt ez a motor lett a legtöbbet eladott adventure motorkerékpár, és már kiárusították a 2021-es szériát teljes egészében, sőt, bizonyos darabokat már gyűjtői áron árulnak. Ha tetszett ez a videó, akkor biztosan tetszeni fog a cikk is. Olvasd el mindenképp azt is, mert abban vannak új, illetve ehhez képest más információk is. Örülök, hogy itt voltál, és iratkozz fel mindenképp a YouTube csatornánkra, és kövess minket a Facebookon, az Instagramon, a Pinteresten és a többi közösségi oldalon is. Kövesd a eseményeinket, és nézd meg a többi videónkat is. Örülök, hogy itt voltál. Sziasztok!